Elkészült Kistarcsán az Aulich utca újraaszfaltozása, így nem kell már többé a kátyúkat kerülgetni sem a helyieknek, sem a környékbelieknek. A városban a közelmúltban több belterületi közúti szilárd burkolatot kapott, de emellett további fejlesztések is folyamatban vannak. Az évvége mindig sűrűjt az önkormányzatnál, több minden ér célba a napokban, hetekben, és újabb bejelentések érkeztek. Itt vagyunk most éppen a jégpálya átadóján, ami először van Kistarcsán, és egészen január végéig fog üzemelni. A tornacsarnoknak várjuk az átadását, utolsó napokban vagyunk a kivitelezésben. Minden mellett november 20-án a kormányinfón Lázár János miniszter úr bejelentette a kistarcsai internáló tábor felújítására, emlékhelyi alakítására a támogatást. És minden mellett csendben a háttérben történt egy beruházás. A víziközmű szolgáltatónk, a DPM VZRT a bérleti díj fedezetéből egy 38,5 milliós beruházás hajtott végre az Aulich utcában, ami gerinc szakaszcserékből, bekötések cseréjéből és egy teljes útburkolat helyreállításból állt. Ennek ugye az az érdekessége, hogy én, mint az egyes körzet képviselője, ez gyűjtőútja az én körzetemnek, mondhatni a gerince, nagy-nagy forgalmat visz le, és nagyon rossz állapotban volt az út, tehát folt hátán folt, volt, és most egy új burkolatot kapott, mindemellett a közmű és fejlesztve lett. A DPMV ZRT a nyár folyamán elvégezte az alépítményi javításokat, a víz és csatorna bekötéseket, kicserélte a szükségesnek ítélt alkatrészeket, mintegy előkészítve ezzel az utat az aszfaltozáshoz. A helyi temető mellett futó gyűjtőút felújítása a DPMV ZRT beruházásában több mint 38 millió forint plusz áfa összköltségből valósult meg. A kivitelezés során figyelni kellett több tényezőre, mivel egy maga a gyűjtőút fogalma azt jelenti, hogy több utca torkolik bele, tehát ahogy említettem is, hogy gerince ez a gerinc útja a körzetemnek. Buszjárat, hulladékszállítás minden szempontjából oda kellett figyelnünk. Ugye nyáron indult a beruházás, több lépésben történt. Először ugye a vízmű a szerelvények cseréjét végezte, és ugye az utolsó lépés volt maga az aszfaltozás. És ami nagyon fontos itt a területtel kapcsolatban, hogy itt található a helyi temető is, úgyhogy figyelembe kellett lenni a minden szentekre, hogy úgy tudjuk ütemezni a dolgokat, hogy ne okozzon fennakadást a forgalomba. Az ön választó kerületében még milyen igények merültek fel, és esetleg mikor lehet ezeknek a kivitelezésével számolni? Elkezdtük ebbe az évben az Íres Bálint térnek a felújítását, amit négy lépésben fogunk végrehajtani. Ez egy nagyon érdekes kis nyolcszögű tér a körzetem közepében. Ez egy kis barátságos, kedves helyé akarjuk alakítani ott a lakosokkal összefogva. Mindamellett szeretnénk még martaszfaltos utakat készíteni, de ugye a jövő évi költségvetés fogja ezt meghatározni, hogy miből mennyit tudunk csinálni. Thank you.